Megy. Gyere! Gyere, csinálj még! Bazd meg, elment a hátsó fékem egy pillanat alatt, furra. Azt a kurva, ez nagyon durva volt, bazd meg. Bazd meg, nem tudom mi volt, most kőkemény. Egyszer csak fogtam, beszaladt bazd meg a markolatig. És ilyen Én már azt vártam, hogy ott megállsz, nem tudok. És nincs féked? Most megint kőkemény, bazd meg.